Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Flix csatornát nézitek, és ma 3 darab Xbox kontroller van előttünk. Mi a különbség a 3 kontroller között? Ez még egy One kontroller, onnan tudjátok megismerni, hogy a Series kontrollernek középen van egy gombja, ez a dedikált gomb, ez csak a Series kontrollereken van, és miért is fontos ez nekünk? Type-C-s, ez pedig egy micro USB-s megoldás. Ez azért befolyásolja a TMR vagy a hol beépítést, mert a Type-C-seket lehet szoftveresen kalibrálni, de a WAN kontrollerre ilyen lehetőség nincsen. Az összes micro USB-s kontrollert nem lehet jelenleg szoftveresen kalibrálni. A WAN S kontroller, aminél ez a rész, ez egybe van, tehát nincs így külön elválasztva, szóval hasonló, mint ez, egyben van, ugye ez a háromféle fő típus van. Annál van egy lehetőség jelenleg, amit én nem alkalmazok, mert még nincsenek meg a hosszú távú tapasztalatok. Van egy olyan lehetőség, hogy át lehet flashelni Series kontrollerre, és onnantól kezdve már kalibrálható lesz, de jelenleg, ami biztonságos és stabil hosszú távú megoldás az, hogy a WAN kontrollerekbe hol analógot építünk be, és kalibráló potmétereket használunk a kalibráláshoz. Ugye hardveresen alapjában véve kalibrálható, de ezzel a kalibráló potméterrel még tovább tudjuk ezt fokozni. Van itt 2 darab kereszthornyos csavar, és ezzel tudjuk a központosítást tökéletesíteni. Ezek a lehetőségek vannak jelenleg. Ugye a Series kontrollernél, ott pedig a TMR beépítés után lehet hardveresen is, de itt már szoftveres kalibráció, az Xbox tartozékok alkalmazásban lehet ezt megtenni. Mind a 3 kontroller ugye analóg cserét kíván, mind a 3 kontrollernél teljes szétszedéses tisztítást kért a tulaj. Ugye ezek különböző tulajdonostól van, ez a 2 van egy tulajtól, és ez egy tulajtól. Akkor ez fog hol analógot kapni, ez fog TMR analógot kapni, és ez is TMR analógot fog kapni. Na, itt vannak kiszerelve az alaplapok. Ugye a tulajok teljes szétszereléses tisztítást kértek, ami azt jelenti, hogy az összes műanyag alkatrész mindent szétbontok, a műanyag alkatrészeket áttakarítom, az alaplapokat letisztítom izopropillal, illetve száradás követően pedig összeszerelésre kerül minden. Ugye egyszerre most 3 kontrollert szerelek, ugye itt láthatjátok a fekete WAN kontrollernek az alkatrészeit sorba, a kék kontrollernek az alkatrészeit sorba, illetve itt van a fekete Series kontrollernek az alkatrészeit sorba, és ugyanitt láthatjátok ezeket is. A Series kontrollereknek az alaplapjait megjelöltem, ezt egy F betűvel, hogy ez a fekete, itt is megjelöltem, ez pedig egy K betűvel, hogy ez a kék. A WAN kontrollert azért elég könnyen fel lehet ismerni, ugye itt több a csatlakozó is, ugye ez volt mondhatni az első WAN kontroller, ezen még látszanak ilyen extra megoldások, itt ugye már meg tudták oldani, hogy egyszerre átvezetni az adatot, itt ugye 2 külön csatlakozó van erre, illetve van egész sok különbség a 2 között, de most nem erre fogjuk kihegyezni, hanem inkább az analóg beépítésre és a kalibrálásra. Ugye a Series kontrollerekben TMR megoldást fogunk rakni. Miért nem rakunk a WAN kontrollerbe is TMR-t? Rakhatnánk effektív, viszont mindjárt előveszem azt is. Tehát rakhatnánk effektív, de teljesen felesleges, mert ahhoz, hogy a TMR-nek az előnyös tulajdonságait 100%-osan kihasználjuk, ahhoz igazából szoftveres kalibrációra minden esetben szükség van. Ezért nem is szoktam ajánlani a WAN kontroller tulajdonosoknak, hogy TMR-t rakjunk bele, mert olyan szempontból értelme nincs, a hol is mágneses elven működik, ugyanúgy, mint a TMR, viszont ennek nincs azért annyira profi mozgás leképezése, mint a TMR-nek, de mivel szoftveresen nem is lehet kalibrálni, ezért nincs is értelme beépíteni, de a driftet, a jövőbeni problémákat már ezzel a mágneses megoldással tökéletesen el lehet kerülni. A TMR-nél viszont
A Series kontrollerbe kizárólag csak TMR-t javaslok, 100%-osan támogatja a kalibrálás, 100%-osan támogat szoftveresen mindent, míg hogyha hol analógot beépítenénk Series kontrollerbe, nem szabadna kalibrálnunk. Ezért kimondható Xboxnál, hogy WAN és WAN-es kontrollerbe hol analóg való, Series kontrollerbe pedig TMR analóg való. Igazából röviden és tömören ennyi. Series-t a szoftveresen kalibrálunk, Holt pedig hardveresen, ugye erre 2 opció van. Van ugye az egyik az, mikor itt benyúlunk a potméterbe, és manuálisan finoman állítunk a központosításon, és a tényleg tökéletes központosítás eléréséhez pedig majd ezeket a kalibráló potmétereket fogjuk használni. Na, be is mutattam őket, első körben kiszerelek minden alaplapból kiszerelem az analógokat. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. No, kiszerelésre kerültek a hibás analógok, és akkor most a furatokat kell csak kitisztítani. Na, szóval itt tartunk, ugye ki vannak tisztítva a furatok, és most bekerülnek az új analógok. Ugye a régieket kiszereltem, azok mennek vissza a tulajdonosoknak. Ugye a furat kitisztítás az egy sarkalatos pontja ennek a történetnek. Ha megnézitek, ebből ezt az egy furatot nem sikerült tökéletesen kitisztítani, és csak ennyi miatt már nem megy be az új analóg. Ilyenkor most azt fogom csinálni, hogy ezt az egy furatot még külön kitisztítom, és közben be tudom tolni. És kész, bent is van. Most átlósan megpontozom egy-egy helyen. Jó, és most úgymond ideiglenesen be van rakva, és ugye mivel átlósan megpontoztam, ezért fogom, itt alul ellentartok neki, és amit megpontoztam, azt felmelegítem, és úgy betolom, és így már biztos, hogy fixen, tökéletesen a helyén van. Ugyanezt teszem a másik oldalon is, az ideiglenes megpontozást átmelegítem, és betolom gyönyörűen a helyére. Ezzel lehet azt elérni, hogy biztosan síkban feküdjön a lapon az új beépített analóg. Ahogy láthattátok, igazából a furatok kipucolása az tényleg egy nehéz része a történetnek, de hogyha így egyetlen egy darab furat mondjuk nem sikerült tökéletesen kitisztítani, akkor azt még meg tudod így oldani, hogy rámelegítesz, de 2-3-nál már nem. Jó, most megcsinálom ezt az összesnél, hogy 2 ponton berögzítem, és ezt követően pedig beforrasztom az összeset, csak ugye a pozicionálás miatt muszáj ezt a kis előmunkát megcsinálni.
Jó, ahogy látjátok, beépítésre kerültek. Ezeknek még annyi van hátra, hogy kell egy pici tisztítás, hogy a rajta lévő flux az lejöjjön. Viszont ugye, ahogy mondtam is, a Series kontrollereket most már félre is rakhatjuk, effektív, ők szoftveres kalibrálást fognak kapni. De itt maradt nekünk a WAN kontroller, és hogy ezzel hogyan lépünk tovább. Most jönnek a kalibráló potméterek. Ha megnézitek, egy kalibráló potméter az így néz ki. Így. Ugye értelemszerűen maga a hol analógok, vagy a hol potméterek alá fognak menni. Tehát ez így kerül beépítésre. Viszont van egy kis turpisság, az ez a rész. Most nincs itt, mert éppen száradnak a műanyag alkatrészek, de az elemtartónak a fémrögzítő része, az pontosan ide érkezik. És ez okozhat olyan anomáliát, hogyha ez ide be van építve, ide, akkor bele tud érni ebbe az oldalba. Biztos értitek, hogy mire gondolok. Ezért szükséges egy minimális átalakítás abban, ami ide kerül, ami így néz ki. Ahogy látjátok, az elemtartó fölülő oldal az meg van kicsit csonkítva, illetve ez az ez egy hol érzékelő ez is. Az LT és az RT lenyomását értelemszerűen egy mágneses hol érzékelő érzékeli. Ezen az oldalon nincs is ezzel semmi probléma, mert itt ugye nincs a körbe semmi, viszont hogyha ide ezt ráraknánk, ezt így, akkor pont leárnyékolná, ezért ott is kellett egy kis módosítást végrehajtani, de így már nem árnyékolja le. Jó, igazából ezek csak ilyen kis gyakorlati tapasztalatok, rutinok, amit úgymond egy-egy teszt alapján muszáj volt nekem is beviktatnom, bevezetnem, így úgy gondoltam, hogy ezt most így megmutatom nektek, hogy milyen átalakításokra lehet szükség. Jó, ugye a fluxot addig nem takarítom le, amíg a következő rá nem kerül, ugye úgymond ez, de előtte beállítjuk magát jelenlegi állapotban lehetőség szerint a legprofibbra a központosítást, hogy ezzel már tényleg csak finom hangolni kelljen. Szóval most jön egy hardveres kalibrálás, ezt már mutattam, de azért megmutatom még egyszer. Összeépítem a két alaplapot, és egy nagyon vékony tűvel, jelen esetben chipezzel a szenzornak a 2 darab nyílásába bele lehet nyúlni, és ellen tartva be lehet állítani a központosítást, értelemszerűen közben gépen figyelve. Most én ezt mindjárt be is mutatom nektek. Na, ha megnézitek, akkor csatlakoztatva lett, és ha megnézitek, egészen eláll a központosítás. Ugye most én közben folyamatosan figyelem, benyúlok ezzel a chipesszel a kívánt joystickba, és úgy állítgatom, hogy elérjem a nagyjáboli központos beállítást. Jó. Ennyi. Igazából itt már meg is állhatnánk, ahogy látjátok, nagyjából központosan vannak, itt már tökéletesen meg lehet állni, le lehet tesztelni, a gombnyomás is működik. Viszont innen még tudunk egy keveset finom hangolni, mindjárt megmutatom nektek, hogy néz ki pontosan most. Ha megnézitek, szinte középen van, de még
jöhetne rá egy nagyon pici kis finom hangolás, ezt fogjuk most ezzel a kalibráló potméterrel megcsinálni. Kalibráló potméterek a helyükön, ahogy mondtam is, egy kereszthornyos csavarral lehet állítani, még a központosításnak a finomításán. Nézzük meg ezt a gyakorlatba. Ugye lefixálom a fókuszt, és most, tehát lefixáltam a fókuszt, hogy nektek annyira ne ugráljon. Tehát most, ahogy látjátok, maga az analóg az működik hibátlanul, és ugye egy nagyon picit felfele áll. Ezt nem fogom tudni mutatni egyszerre, mert vagy ez, vagy az, de az a lényeg, hogy elkezdem tekerni a kis kalibráló potméterét. Na tehát, ahogy látjátok, elkezdtem tekerni a kis kalibráló potmétert, és ezzel tudtam egy kis finom hangolást belevinni a történetbe, és akkor a másik oldal maradt. Célom az az, hogy itt a nulla után 2 nulla legyen. Beállításnál, az a központi beállítást keresem. Jó. Na, szóval visszakapcsolom újra a lámpát, és akkor ti is látjátok. Szóval igazából ezeket így beállítottam. Ugye ahogy mondtam is, a célom az volt, hogy a nulla után 2 nulla legyen. Ez egyébként, hogyha egy nagyon picit mozgatunk, ez elállítódik, nem rosszul fogalmazok, egy nagyon picit mozgatom, ez ugye értelemszerűen, mivel egy mágnesek érzékelnek, itt azért van lehetőség arra, hogy egy picit ingadozik, de összességében ez a tökéletes központosításnak, a beállításának a titka, hol analógnál. Mindenkinek felhívom rá a figyelmét, hogy ez egy full maximalista dolog, nem érzékeli egy játék se, ez nagy valószínűsége egyszer elő se fogja csinálni. Én is még csak egy ilyen pár hónapja kezdtem el, a pár hónapja, még tudom, 3 hónapja vagy 2 hónapja, akik már One Controllertől küldtek hozzám, azok már így kapták meg, de enélkül is tökéletes a központosítás. Az első módszerrel, az a manuális módszerrel, ahogy én is mutattam, benyúlunk chipesszel és beállítjuk középre, ez így már a perfekt, tökéletes. De a játékok ezt nem érzékelik és nem fogják visszaadni. Jó, és akkor ahogy mondtam is, egy picit letakarítom most ezeket az alaplapokat, letakarítom természetesen az első lapokat is, és várok most, hogy megszáradjanak az alkatrészek, addig van egy PS5 kontroller, amivel fogok dolgozni, aztán összeépítjük. Na, elkészült a 3 kontroller, kezdjünk azzal, amelyiket ugye én állítottam be utólagosan potméterrel. Ha megnézitek, a joystickok központosítása tökéletes. És ahogy mondtam is, tizedessel után még ugye megpróbáljuk úgy beállítani, hogy 2-0 legyen. Nagyjából ennek működnie kell. Ugye mágneses az analóg, ezáltal egy nagyon pici eltérés ettől ugyebár lehet, de ahogy látjátok, több mozgatásra ez tökéletesen beáll középre. Hibátlan lett. Ugye ez a úgymond hardveres kalibráció, ez nem annyira pontos, mint a szoftveres közel se. Ha megnézitek a körkörösség tesztet, akkor ott már nem fogunk egy annyira jó eredményt kapni, mint egy szoftveres megoldásnál. Ugye ez maga a hardveres. Játékokban ez effektív nem lehet, ez már nem lesz egy észrevehető, de sajnos ezeket a régebbi típusú kontrollereket így lehet megjavítani, ezt lehet belőle kihozni, nem fognak driftelni, nem lesz velük probléma, de azért egy közel se olyan pontos eredményt lehet elérni velük, mint egy kalibrálható, szoftveresen kalibrálható kontrollerrel. Nézzük is meg azokat. Ugye itt már Type-C-re váltunk, és ha megnézitek a szoftveres kalibráció eredményét, ugyanazt lehet látni, hogy a tizedes vessző után 1 vagy 2 nullát
látunk. Ugye itt is ugyanaz van, hogy egy picit, hogyha megmozdítjuk, akkor azért változik, mert egy mágnesről van szó, de a központosítás az tökéletes, és akkor itt már a pontosság is egy egész más eredményt mutat. Itt ugye látszik is, hogy ez szoftveresen hozzá van kalibrálva a kontrollerhez ez a két új TMR analóg, de igazából azt lehet mondani, hogy ez körülbelül a maximum, amit érdemes és lehet kihozni. Beszéltem már a kalibrálásról, pontosság szempontjából mi a jó és mi a rossz beállítás. A gyáriak is ezt a 7-8-9%-ot tudják, TMR-t le lehet vinni 1-2%-ig is, de már vannak egyes játékok, amik már a túlpontosságot nem tartják jónak és nem jól kezelik le, ezért igyekszünk a gyárihoz közeli pontosságot beállítani most már. Erről van egy külön videóm, PS5 kalibrálás cím, ha jól emlékszem, ha érdekel valakit, nyugodtan nézze meg. Viszont most, hogy ezt is megmutattam, ugye minden más gomb is természetesen hibátlanul működik, már csak a fekete van hátra. Ugye a fekete Type-C is megkapta a kis TMR-jét, ugye itt is azt látjuk, hogy a központosítás az a 0,00 vagy 0,01, és akkor ilyesmi eredmények vannak, ugye szoftveresen is ezt el lehet érni, amit ugye hardveresen természetesen, és akkor itt is egy ilyesmi eredményt kapunk. Az a jó ebbe, hogy ez bármikor a felhasználó is akár otthon tud kalibrálást csinálni, és hogyha valamit úgy lát, hogy neki nem megfelelő, akkor azon még tud állítani. Ez ugye a sima micro USB-s WAN kontrollereknél ugye nem elérhető, ez mindenképp szét kell szedni. Jó, szerintem ennyi. Ezek a kontrollerek fognak még kapni egy garanciamatricát, ugye ide az elemtartó alá szoktam berakni, ugye 6 hónap garancia van ugye az elvégzett munkámra, akkor kapnak még kívülről egy teljes áttisztítást, mielőtt visszaküldöm. Ugye teljes szétszedéses tisztításra küldték, ez ugye meg is történt, viszont én még összeszereltem bármi, összefogdostam, én szeretem makulátlan tisztasággal visszaadni. Ezt egyébként, hogyha kérnek teljes szétszereléses tisztítást, ha nem kérnek, én akkor is minden kontrollert teljesen áttisztítva szoktam visszaadni. Írok a tulajoknak, megírom a számlát, és ha minden jól megy, holnap reggel már mennek is vissza. Köszönöm, hogy velem tartottatok ebbe a részbe. Ha bármi kérdésetek van, tegyétek fel nyugodtan a komment szekcióba, iratkozzatok fel, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!